Tehát 34-33-ra nyerte át a Győr a Ljubljana ellen, Görbic Anita ott áll Simon Andreánál. Kezdjük azzal, hogy mire tanítottad a játékvezetőket? Tessék, nem hallottam. Mire tanítottad a játékvezetőket? Nem tanítottam semmire. De magyaráztál neki. Egy-két fújásuk, én úgy gondolom, hogy sújtott minket. De ez is benne volt abban, hogy de végül is a győzelem a lényeg, de hogy csak egy góllal. Nem szabad ezzel foglalkozni, a mi hibáinkkal kell. Én úgy érzem, hogy a másik fél időben mind a védekezésünk, mind a támadójátékunk katasztrofális volt. Ezen kell javítani, nem a bírókkal foglalkozni. Meccsen kell, mert azért kicsit kell a súlyt rakni a bírókra, hogy azért legalább hazai pályán fújjanak normálisan. Kicsit konkretizáljuk azt, amikor, hogy mit értesz katasztrofális támadás és védekező játék alatt? Támadásban rengeteg labdát eladtunk, szervezetlen volt a játék, egy-két passz után belelőttünk, védekezésbe viszont egyáltalán nem voltunk agresszívak, szinte úgy mentek át rajtunk, mint késhavajon. De mi változott a második félidőben? Úgy érzem, hogy az ellenfél is felkeményedett, a védekezésben is mindenféleképpen, az első fél időben egyáltalán nem védekezett így. Lehet azt mondani, hogy most már azért egy kicsit a fáradtság is benne van a csapatban, de úgy érzem, hogy fizikálisan nem volt problémánk. Az első fél időben rengeteg volt a támadás, mind a védekezés, rengeteget futottunk, nagyon nagy volt az iram, talán ebben egy kicsit elfáradtunk. Igen, de Konkoly Csaba a meccs előtt pont azt mondta, hogy az egyik, amit kért tőletek, az az, hogy iszonyat tempót diktáljatok. Igen, úgy gondoltuk, hogy mi jobban bírjuk támadásban, és védekezésben is, mint az ellenfél, de mondom, a védekezésben, ha nagyon sok gólt kaptunk, kinti mérkőzésre sokkal jobban odafigyeltünk a beálló játékra, akkor a Lekicsre, akkor még Vergelyukra, a szélsők nem így lőttek. Két meccs között is nagyon sok volt a különbség, de mondom, inkább én mindig a védekezésből, és hát a védekezésből kezd a támadás jól lenni, úgyhogy ha jól védekezünk, akkor gyors lerohanás gólokat tudunk lőni, ami könnyebb is, most ez nem volt meg. Jön a Valcsea, tulajdonképpen az számotokra egy tét nélküli meccs lesz, de hát... Nem lesz tét nélküli, hazai pályán játszunk, úgyhogy győzelemre kell mennünk, meg kell nyerni azt a mérkőzést, és nem mindegy, hogy elsőként jutunk be, vagy másodikként. Jó, remélem, hogy elsőként juttok be, és azért gratulálok a maihoz. Kösz szépen! Köszönjük szépen Görbic Anitának, hogy rendelkezésünkre áll.